Hölgyeim és Uraim, nagy szeretettel köszöntök mindenkit. Az én nevem Barta Roberto, és az a megtiszteltetésem ma este, hogy bemutathatom önöknek, nektek az új orvostudományt. Megengedtek egy tisztelet teljes kérést, szabad tegező üzemmódba előadást tartani, és akkor könnyen megtalálni közvetlenül is. Csapjuk a levesbe szerintem. Magamról röviden annyit, hogy én 4 éve foglalkozom az új orvostudománnyal, és a saját gyógyíthatatlannak mondott megbetegedéseim vittek rá arra, hogy jobban belenézzek. Sajnos 2004-ben, amikor én ezzel találkoztam, még nem volt magyar nyelven róla elérhető információ, ez ma már másképpen van, nagyon sok adat, anyag és tréning is lehetőségetekre áll. Sorolhatnám, hogy hány és milyen megbetegedésből gyógyultam ki. Maradjunk egyedülre annyiban, hogy rákos és rákkal egyenértékű megbetegedésekről van szó. Azért, mert hogy most elárulom, hogy milyen megbetegedéseim voltak, akkor menet közben rájöztük, hogy milyen konfliktusaim voltak. Egyelőre még hadnálok ezzel leadom, jó? Hámer doktor egy német orvos, aki a saját rákos megbetegedéséből kiindulva bukkant nyomára biológiai természettörvényeknek. Ez azt jelenti, hogy olyan biológiai vastörvényekre bukkant, amelyek mindig, bárhol, bármikor, bárkinél működnek. Azért természettörvény a neve, mert ez egy kérlelhetetlen törvényszerűség. Nem hit, hanem józan belátás kérdése, hogy valaki tudomásul veszi-e, ehhez tartja magát, vagy éppen hisz valami másban, esetleg egy bizonytalan dologban. Olyan természettörvényekről van itt szó, kérem szépen, mint például a gravitáció, ha kilépek a 4. emeletről az ablakon, akár hittem a gravitációba, akár nem, összetöröm magam a járdán. Tehát ez is egy ilyen dolog. Hammer doktor egy nagyon sok oldalú újító, nagyon sok találmánya, fejlesztése volt orvosi területen. Az ő találmánya például ez az eszköz, ez az úgynevezett Hammer-széke, ami már önmagában is jelentős találmány. Ha ezt a szikét használják a sebészek, akkor néhány nap alatt összeforrnak a sebek hegmentesen. Ha volt már műtétetek, akkor tudjátok, hogy milyen jó lett volna, hogyha ezt alkalmazzák. Az igazság az, hogy ma már igen elterjedt például plasztikai sebészeteken. Ezen kívül Hammer doktor már akkor orvos volt, már akkor foglalkozott a radiológiával, amikor a CT-gépeket még csak fejlesztették, és Hammer doktor kifejlesztett úgynevezett transzkutánus szérumdiagnosztikai eszközöket is. Ez azt jelenti, hogy nem kellett az indikátorra jelzőfolyadékot a véráramba fecskendezni, fölraktuk egy tapaszt, és ugyanúgy láthatóak voltak a látszövetek, mint hogyha sokkal erősebben terhelték volna az emberek szervezetét. Ezen a képen Hammer doktor látható a fiával, 1981-ben benyújtotta 70 esettörténetre alapozva az új orvostudomány habilitációs beadványát. Ez azt jelenti, hogy ez egy engedélyeztetési, hitelesítési beadvány. Ha te felfedezel valamit, amit igaznak tartasz, és szeretnél az emberiség jóléte érdekében alkalmazni, elterjeszteni, mindennek van sorja, rendje, módja, alá kell támasztanod, bizonyítékokkal, leletekkel, leírásokkal, el kell vinned egy egyetemhez, ahol vizsgálókatra teszik, és megnézik, hogy az igaz vagy sem. Hammer doktor ehhez tartotta magát, ennek ellenére az illetékes tübingeni egyetem mind a mai napig nem hajlandó felülvizsgálni Hammer doktor felfedezéseit. Ezért hivatalos úton nem terjedhetett el az új orvostudomány, holott egy megismételhető eredményességű gyógyászati tudásról van szó, kérem szépen. Hammer doktor bizonyára még hitt a bíróságokban, és több alkalommal bíróságra vitte az ügyet, és a bírósági tárgyaláson az egyetem rektora kijelentette, hogy nem áll szándékunkban végrehajtani a felülvizsgálatot. Minket nem érdekel, hogy Hammer doktor felfedezése igaz vagy sem. Bizonyára rá fogtok jönni az előadás végére, hogy miért kellett ennek az úriembernek ezt válaszolni. Néhány számot röviden itt az elején,
hogy tudjátok a fejetekben hova tenni ezt a felfedezést, ennek a jelentőségét és a mértékét. Tehát 1981-ben 70 eset történetre alapozva Hammer doktor benyújtja az engedélyeztetési beadványt. 1991-ig Hammer doktor a barátai segítségével több mint 10 000 esetpélda alapján állítja össze az új orvostudomány tudományos táblázatát. Röviden, a táblázat különböző osztopokat tartalmaz, mindennek jelentősége van benne, hogy miért hova került és miért volt olyan színű. Az első oszlop, ugye hasábonként, az első oszlop az említésre méltó megbetegedéseket tartalmazza. A második oszlop a megbetegedést beindító érzelmi konfliktus pontos megnevezését, a harmadik oszlop az agyi elhelyezkedést mutatja, ugyanis minden egyes megbetegedésnek konkrétan, precízen kimutatható nyoma van az agyban, és hogy hol van ennek a gócnak a középpontja, azt írja le itt ez a rubrika. Ebben az oszlopban a megbetegedés konfliktus aktív, konfliktushoz alkalmazkodási, ráknövekedési szakaszának tüneteit látjátok, itt pedig a konfliktus megoldás utáni daganatelbontási, sorvadás újjáépítési szakasz tüneteit. Ezzel a táblázattal Hammer doktor végérvényesen tiszta vizet öntött a pohárba, annak a rengeteg orvostudományi adatnak, kortan, szövettan, anatómia, biokémia, ennek a rengeteg adatnak semmi értelme enélkül. Ha van itt valaki, aki esetleg orvostudománnyal foglalkozik, orvos vagy természetgyógyász, akkor tudjátok, hogy a régi akadémikus orvostudományban nem volt rendszer. Van egy ilyen poén, Hammer doktor szoktam mondogatni előadásain, hogy kiadják a fizikusnak, a biológusnak, meg az orvostanhallgatónak, hogy tanulják meg a telefonkönyvet. Ismeritek? Nem. Kérdezi a fizikus, hogy van benne rendszer? Nincs. Hát akkor én ezt nem tanulom meg. Biológusnak. Van benne fejlődés történet? Nincs. Akkor hogy tanuljam meg? Leteszi. Odaadják az orvostanhallgatóra, mikorra kell megtanulni? 1997-ig több mint 40 nyilvános felülvizsgálaton igazolják az új orvostudomány helytállóságát. Ezek olyan felülvizsgálatok voltak, miután itt az emberek, az a több 10 000 ember, aki felépült, meggyógyult véglegesen a rákos megbetegedéséből, és ez nem azt jelenti, hogy tünetmentes, mert nincsen neki végtagja, amitől megszabadították, hanem teljesen felépült és egészséges. Ezek az emberek letették a leleteiket, az agyi CT leleteiket és az esettörténeti beszámolójukat, és ilyen nyilvános felülvizsgálatokon pedig konkrét megbetegedésben lévő embereket vizsgáltak meg, hogy stimmel-e, igaz-e az új orvostudomány. 2006-ig már több mint 40 000 esetpélda igazolja az új orvostudományi helytállóságát. Minden pontosan stimmel, az új orvostudomány igaz. Először van rá mód az emberi történelemben, hogy tudatosan meggyógyulhatunk. Már nem az a kérdés, hogy hogyan fogjuk eltüntetni a tüneteket. Eljutottunk oda, kérem szépen, hogy akarsz meggyógyulni, vagy nem akarsz meggyógyulni. Ha meg akarsz gyógyulni, mérgezés, égítés, csonkítás és maradandó károsodások nélkül, akkor ehhez kell tartanod magad. Ha szeretnéd, hogy mások oldják meg a problémádat, ha kiszolgáltatod magadat másoknak, akkor pedig, hát erre már van jobbra vált szokás. Az egészségre és gyógyulni vágyó ember csak önmagára számíthat. Most már van 100%-ban tudományosan igazolt mód, ahogyan meggyógyulhat. Ugyanolyan természetes módon meggyógyulunk, mint ahogy természetes módon kialakul egy megbetegedés, ha a természettörvényekhez igazodunk. Mielőtt az új orvostudomány 5 természettörvényét kibontjuk, ugye ez az 5 természettörvény az alapja mindennek. Előtte még fogok néhány tőmondatos, rövid információt adni, hogy pontosan tudjátok, hogy miről van itt szó. A ma este az 5 biológiai természettörvényt fogjuk
kicsit jobban kibontogatni, ugyanis ez az alapja mindennek. Ha van egy megbetegedésed, az a végeredmény. Ahhoz, hogy megértsed, hogy hogyan jött ki neked ez a végeredmény, hogy hogy tudtál ilyet produkálni magadnak, elengedhetetlenül szükséges, hogy megismerkedj ezekkel a természettörvényekkel. De ne jegyél meg, ez az életről szól. Talán végig se kell majd mondanom ahhoz, hogy tudjad, hogy miről van szó, mert az emberek a lelkük mélyén tudják, hogy így működnek a dolgok, csak eddig ez nem volt beigazolva. Tulajdonképpen mi az új germán medicína? Természettudományos kritériumok alapján a soron következő esetben ellenőrizhető és megismételhető eredményességű orvostudomány. Na, ha volt valaha dolgod egészségügyi intézményelve szolgáltatással, akkor tudhatod, hogy egy dolog biztos, az eredményt nem tudják garantálni. A gyógyulási eredményt, mert ugye a mérgezés, égetés, kivágás, hát ezt meg lehet ismételni, de az, hogy te pontosan mikorra fogsz meggyógyulni, ez lutri, bolt. Csak azt mondják, hogy tünetmentes. Igen. Az új orvostudomány egy minden élőlényt magába foglaló, élettani működés leíró rendszer. Élettan a szó legszorosabb értelmében, ami magába foglalja a megbetegedéseket. A megbetegedések kiváltó okának ismerete lehetővé teszi az okiterápiát, ergo végérvényes megoldás. Nem tüneteltüntetés, hanem okmegszüntetés, mert okmegszüntetés után tünetek automatikusan helyreállnak. Az új orvostudomány természettudomány. Ugyanolyan dolog, mint a biológia, vagy mint a fizika vagy a kémia, ez a biológia rendszere tulajdonképpen. Hát én arra vállalkoztam most, hogy másfél órában megismertetem veletek a kémiát. Körülbelül. De ne jegy meg, nem kell megtanulni a periódusos rendszert. Ez volna a biológiának, az orvostudománynak a periódusos rendszere. Viszont a lényeget minden további nyelvről meg tudod érteni. Az új orvostudományban csak 5 természettörvény van, és nincsen benne egyetlen feltételezés sem. Érvényes az emberre, állatra, növényekre, ha esetleg ezen a bolygón születtél, akkor ezek rá érvényesek. Csak akkor nem, hogyha más bolygóról érkeztél, vagy földön kívüli vagy, vagy valami hasonló. A véletlen valószínűsége ki van zárva. Köszönjük szépen az új orvostudománynak, nincs szüksége statisztikára. Azért nincsen szükség, persze lehet, de nem ettől függ az, hogy valaki eldöntse vagy sem, ugyanis akárhány rákos beteget, vagy akárhány megbetegedésben lévő embert hozol ide, megnézzük, hogy milyen elváltozása van, megnézzük, hogy mi történt vele, hol van a bolc a fejében, és minden stimmel. Párhuzamosan 3 szinten igazolt, kérem szépen, az új orvostudomány. Ha neked van egyetlen egy megbetegedésed, az lelki szinten kikérdezhető, agyi szinten a CT felvételen látható a góc, szervi szinten pedig igazolható kórházi lelettel, hogy neked van egy ilyen elváltozásod. Ami a legfontosabb, mert az egy dolog, hogy én már soha többé nem leszek komoly beteg, csipcsuk megbetegedések azért akadnak, mert konfliktus nélküli élet nincsen, tudjátok, csak a hulláknak nincsenek konfliktusai, de ilyen, hogy belehalni rákba, szenvedni hónapokon, éveken keresztül egy megbetegedéstől, ez már a múlté. Ezért arra kérlek titeket, hogy ellenőrizzétek saját magatokon. Azt kérem tőletek, hogy ne higgyetek nekem. Én már megtapasztaltam idestól 15 esetben, hogy az új orvostudomány orromi pontosággal működik. Akkor leszek igazán boldog, hogyha saját magadon ellenőrzöd. És egy kérés csak röviden, ne várd meg, amíg egy öklömnyi, negyed kilós karfiószerű daganatot növesztesz magadnak, mert könnyűen előfordulhat. Inkább érdemes a korábban elszenvedett megbetegedéseket ellenőrizni. Voltál már lázas beteg, aki alig bírt kimászni az ágyból? Életed során? Na szuper. Az egy gyógyulási szakasz volt, csak azt kell megnézned, hogy előtte
elszenvedte a hozzátartozó érzelmi megrázkódást. Az új orvostudomány magába foglalja a terápiát. Ez azt jelenti, megmutatja, hogy milyen érzelmi konfliktust, mely érzelmi kilengést kell megszüntetni ahhoz, hogy a gyógyulási különprogram beindulhasson. Hogyha elszenvedünk egy konfliktust, ez beindít egy alkalmazkodási elváltozást. Ha megoldódik a konfliktus, értelemszerűen a létrejött elváltozást helyre kell állítani, ez pedig a megbetegedésnek a második szakasza. Nem úgy működik a terápia, ahogyan azt eddig gondoltuk. Abban hittünk, hogy olyanok vagyunk, mint az autók, és hogyha elromlik valami, akkor elmegyünk a szervizbe, ahol megjavítják. Ugye? Kérlek egy karburátor cserét. Csak az a baj, hogy én nem vagyok autó. Én egy élő lény vagyok, akinek érzelmei vannak, aki felépítette magának a saját testét. Egy autó ezt nem tudja produkálni. Ahogyan belénk vannak programozva minden megbetegedési különprogram, ugyanúgy a gyógyulási különprogram is. Tehát megtudjátok a nyitját, a titkát a természetes gyógyulásnak. Az új orvostudományi mérnöki precizitású rendszer ezért szükséges szót ejtenünk arról, hogy mire nem érvényes. Ha azt mondanám, kérem, hogy ez minden elváltozásra érvényes, ez butaság. Ha legurulok a lépcsőn és összetöröm magam, ez egy baleset, nem egy önmagától kialakuló elváltozás. Nem érvényes ezen kívül a mérgezésekre, tehát hogyha te 40 féle vegyi anyagot bejutatsz napi rendszerességgel a testedbe és a tested felmondja a szolgálatot, akkor kérlek ne az anya természetre mutogassál, mert a vegyi mérgezésre nincs minden esetben megoldás az anya természetre. A vegyi terhelés nincs benne a normál életkörülményekben, a biológiai programozásunkban. Nem érvényes besugárzás és nem érvényes fejlődési rendellenességek következtében, úgynevezett kifejlődési rendellenességek következtében kialakuló elváltozásokra. Ha tehát egy kisbabának nem nő ki a kis ujja, ez nem betegség. Ez egy sejtosztódási rendellenesség, aminél nem tudjuk hasznát venni az új orvostudománynak. Viszont érvényes az összes többi akut, heveny, krónikus és önmagától kialakuló elváltozásra. Na, köszönjük szépen ezt a 95%-ot, szerintem ez elég lesz. Az, hogy az új orvostudomány napvilágra került, ez nem azt jelenti, hogy a régi orvostudomány, az akadémikus, iskolában oktatott orvostudomány ki kell dobni. Nem erről van szó. Most már tudjuk az orvosi technológiát, a biokémiai ismereteket, és tudjuk esetlegesen a gyógyszereket értelmesen használni. Nem randalírozó tankkal a porcelánboltban. És az új orvostudománynak köszönhetően előre kiszámíthatóvá válik a gyógyulás. Az új orvostudomány nem helyettesíti az életmentő beavatkozásokat, de ismeretével az életveszélyes helyzetek 90-95%-a elkerülhető. Már el sem jutunk odáig, hogy életveszélyes állapotba kerüljön. És akkor nézzük a biológiai természettörvényeket. Az első biológiai természettörvény a rák vastörvénye, amit minden további nélkül nevezhetünk a megbetegedések vastörvényének is. Ez egyszerűen csak annyi, minden megbetegedés elindítója egy érzelmi sok. Na jó, köszi szépen, de ezt már nagyon sokan sokféleképpen leírták, ugye Hippokratésztól elindulva a középkorban, az újkorban, az 50-es években, a Habártól, a Rüdiger Dahlke, a Thorvald Etlersen, sok okos természetgyógyász, aki megfigyeléssel szerezte a tudomását, tudományát, a tudását, leírta, hogy vannak ilyen összefüggések. Amitől Hammer doktor igazán korszakalkotó, hogy három szinten és materialista eszközökkel bizonyította a felismeréseit. Tehát nem csak azt mondta, hogy hát van egy ilyen érzelmi sok, akkor lehet egy megbetegedés, hanem leírta nagyon precízen a feltételeket. Iszonyat mennyiségű kutatómunka áll az új orvostudomány napvilágra kerülése mögött. Az rá
rák vastörvényének van három bekezdése. Ezeket nagyon találóan kritériumoknak hívják, azt jelenti, hogy mind a három egyszerre teljesül. Nézzük az elsőt. Minden megbetegedés egy érzelmi megrázkódtatással keletkezik, egy minden addiginál súlyosabb, igen heves, drámai és elszigetelten megélt konfliktus élmény sokkal, egyidejűleg mindhárom szinten, a lélekben, az agyban és a szervben. Az új germán medicina, az új orvos tudomány az, szégyen szemre, az első a modernkori történelemben, ami összességében vizsgálja az embert, lélek, agy, szervek összességében. A régi orvos tudomány arra korlátozta magát, hogy egy húzávágással figyelmen kívül hagyta a lélek létezését, és csak a tünetekkel foglalkozott. Az akadémikus orvostudomány praktizáló orvos szemében te nem vagy más, mint 40-50-60 kg vegyes felvágott, ami valamiféle tüneteket produkál. Az, hogy neked van lelked, az, hogy neked vannak érzelmeid, erről az orvosok sajnálatos módon nem tanulnak, és ha csak személyes érdeklődésük nem vitte rá őket, akkor nem is tudnak. Még hosszabb, hogy nem veszik figyelembe. Tegyük fel, mit jelent ez a három szín? Tegyük fel, hogy bemegyek reggel a munkahelyemre, és azt mondja a főnök, hogy Roberto, ki vagy rúgva. Ha ez engem meglepetésszerűen él, akkor könnyen elszenvedhetek egy biológiai konfliktust, ez érzelmi megrázkódtatást. Lelki szinten bekövetkezik a konfliktus. Na hát, ezt a tisztosságot én nem bírom megemészteni. És amíg én úgy érzem, hogy ezt nem bírom megemészteni, addig az agyamban látható egy körkörös elváltozás, az érzelmi konfliktus pontosan meghatározza ennek a középpontját, és szervi szinten beindul egy gyomorsejt szaporulat. Vajon mi lehet ennek az értelme, hölgyeim és uraim? A több gyomorsejt több sósavat termel, és ezáltal válnék alkalmassá elvileg, hogy jobban megemészem az emészhetetlennek érzett falatot. Tehát a lélek intenzív érzelmi kilengése is beindít szervi külön programokat. Nem kell, hogy keresztbe álljon egy csont a hasamba, ami tényleg megakad és nem tudom megemészteni. Pontosan elég az agyamnak, a bioszámítógépnek, ha én úgy érzem, hogy nem bírom megemészteni. Ennek az az oka, hogy az agyunk egy bioszámítógép. Egy eszetlen, lelketlen, önfenntartó biológiai programokkal reprogramozott ketyere. Ő nem tud különbséget tenni valós és elképzelt esemény között. Ennek a legegyszerűbb iskola példája a citromteszt. Biztos hallottatok már róla. Félbevágott citrom, zamatos, érett, illatos, becsorgatom a levét a számba. És hogyha ezt elképzelem, akkor könnyen beindul a nyár választásom. Ennyi volt becsapni az agyamat, kérdezni, csak elképzeltem, és az agyam rögtön reagált. Most képzeld el, mi van egy olyan helyzetben, amikor bemész meg kell dolgozni, és holnaptól nincsen fizetése. És mondjuk beléd nyilvánik, hogy ja Istenem, nem lesz mit enni. És akkor erre az érzettartalomra egy májbogatot produkálunk. Tehát, három szint. A rák vastörvényének második bekezdése, vagy második kritériuma a biológiai konfliktus érzett tartalma, hogy milyen érzelmi társítással szenvedtem el a konfliktust, mit éreztem közben, amikor a konfliktus bekövetkezett, ez az érzettartalom határozza meg. Egy, hogy pontosan hol lesz a középpontja az agyban a gócnak, és hogy pontosan milyen szervi elváltozást fogok produkálni. Értelemszerűen az érintett agyireli által vezérelt szerven látható az elváltozás. Ha lágy szervekről van szó, a körkörös formáció nem csak az agyban, hanem a szerven is látszik. A lágy például ilyen, ha egy frissen bekövetkezett konfliktust vizsgálunk, a körkörös gócok a májon is láthatók.
Eljutottunk kérem szépen a mai világban, a mai civilizációnkban arra a szintre, hogy pontosan ismerjük az összefüggéseket. Érzettartalom, agyi elhelyezkedés, szervi elváltozás. Mit jelent ez? Ha elmondod nekem, hogy Roberto, ilyen érzelmi konfliktust szenvedtem el, és ez egy DHS, akkor megmondom neked, hogy milyen, hol van a gond az agyadban, és milyen szervi elváltozásod van belőle. Ha megmutatod a CT felvételedet, egy szót nem váltottunk, nem ismerlek, nem tudom ki vagy, de meg tudom mondani, hogy milyen lelki konfliktus szenvedtél el, és hogy milyen szervi elváltozásod van ebből kifolyólag. Ugyanígy a szervi elváltozásból is lehet visszafelé következtetni. Tehát a túlsúlyba került érzelem fajtája, típusa határozza meg, hogy melyik szerv változik el. Bizonyára már kezditek kapizsgálni, hogy az elváltozásoknak értelme van, méghozzá, hogy alkalmassá, képessé tegyen a túlélésre. De erről bővebben majd az ötödik természet törvénynél. A rákpas törvényének harmadik kritériuma, harmadik bekezdése a régi nevén megbetegedés, mostani nevén értelmes biológiai különprogram, mind a három szinten a lélekben, az agyban és a szerven szinkronban van, tehát a három szint folyamatai egyszerre és azonos ütemben zajlanak le. Mit akar ez jelenteni? Azt jelenti, kérem szépen, hogy ha te elszenvedsz egy olyan érzelmi megrázkódtatást, ami megfelel a feltételeknek, az agyadban 2/10 másodperc múlva kimutatható ez a körkörös elváltozás, és azonnal beindul egy szervi elváltozás a testedben, egy daganat vagy sorbanás, attól függően, hogy milyen konfliktus szenvedtél el. Ha 2 hónapig benne vagy ebben a konfliktusban, és síkideg vagy, akkor 2 hónapig így néz ki ez a formáció az agyadban. Ha 2 hónap múlva megoldódik az érzelmi konfliktusod, és végre túl vagyok rajta, és nem kell ezzel foglalkozni, az agyad átkapcsol a helyreállítási megoldási szakaszba, szervi szinten leáll a rákos növekedés, és a daganat elbontásra kerül. Amiért Haller doktort az akadémikus orvostudomány hívei kiutálták, és amiért elvették az orvosi praktizálás jogát tőle, az az, hogy materialista eszközökkel bizonyította a lélek létezését és azonnali kihatását a testre. Hogy lehet ez? Mit jelent ez? Kérem szépen, ahhoz, hogy neked egy ilyen formáció az agyadban megjelenjen, és ahhoz, hogy szervi szinten produkálj egy daganatot vagy sorvadást, ehhez neked előtte lelki szinten kell elszenvedned a konfliktust. Ha nincs konfliktus, nincs elváltozás. Hoppá! Régebben azt mondták, hogy a test a lélek hordozója. És amikor már végképp nem tudtak valamit megmagyarázni, hogy az miért történik, akkor azt mondták, hogy hát ez pszichoszomatikus megbetegedés. Kérem szépen, csak pszichoszomatikus elváltozások léteznek, más nincsen, a mérgezés balesetet leszámítva. Érzitek a súlyát ezeknek a felfedezéseknek? Minden túlzás nélkül kijelenthetjük, hogy a testünk, a lelkünk tükörképe. Ami a lelkedben zajlik, azt produkálja a tested. Nézzünk néhány esetpéldát nagyon röviden. Aztán a kérdéseiteken keresztül belemehetünk egyéb részletekbe, vagy konkrét megbetegedésekbe is természetesen. Ez a szlogen, vagy ez a jelmondat, vagy ez a duma nagyon könnyen előfordulhat manapság, ön határidő nélkül ki van rúgva, pakoljon. Ezt az érzelmi konfliktust attól függően, hogy az illetőnek milyen a beállítottsága, milyen példát látott életében, és
mit látott másoktól, ebből kifolyólag többféleképpen éljük meg. Ugyanazt a konfliktust lefogadom, hogy a teremben mindenki másképpen élné meg, ha az egy talán még váratlan konfliktus lenne. Nézzük Mr. önértékelést. Aki úgy viszonyul ehhez az esethez, hogy kirúgtak, Úristen, én már semmire se vagyok jó. Ez már az ötödik munkahelyem, és már ide se kellett. Na, én leírhatom magam. Ez az ember a csontok, izmok, porcok, inak, kötőszövetek elváltozásával fog reagálni. Itt van Mr. Harag, aki dühöng, örjön, mondja a magyar nyelv nagyon szépen, mérgelődik. Hát én ezt nem bírom elviselni, ilyen nincs. Dühös vagyok. Ez az ember az epevezetékek fekélyesedésével fog reagálni. Mr. Birtok, aki úgy érzi, hogy a kirúgatása miatt lecsökkent az életterülete, elvesztett valamit, ami az övé, ami jár neki, amiért keményen megdolgozott, ő szívkoszorú elváltozást, fekélyesedést fog produkálni a megoldási, helyreállítási szakaszban szívinfarktussal. Mr. Mocskosság, aki úgy érzi, hogy ez egy aljas személy dolog, hogy őt x év munkaviszony után csak úgy kirúgják, és ez egy mocskos, aljas dolog, ő kérem szépen a vastagbél megbetegedésével, daganatával, és utána pedig daganat elbontásával fog reagálni. És itt van Mr. Sáfügy. Mr. nem baj, vagy lehetne neki több nevet adni. Nincs konfliktus, nincs elváltozás. Tegyük fel, hogy neki már az egész dolog olyan gyanús volt, ahogyan hozzá viszonyultak a munkahelyen, és már sejtette, hogy ki fogják rúgni. Ha nem éri meglepetésszerűen, nem produkál elváltozást. De nevezhetjük Mr. Sarafitjöt Mr. Vallásosnak is, vagy Mr. Viszis ezoterikusnak. Mit mondaná Mr. Vallásos? Most a jó Isten is segít. Így van. Látta Isten, hogy szenvedek, vagy segít, vagy éppen ő segített, hogy kirúgjanak, ugye? Vagy megsegít. Egy a lényeg, nincs konfliktus, nincs elváltozás. Mit mondaná Mr. ezoterikus? Ó, kaptam egy lehetőséget az univerzumtól. Hol a legközelebbi jó munkahely, ami előre viszi az életemet? Ugye? Tök mindegy, hogy kire fogod. Nincs konfliktus, nincs elváltozás. Minden belőled indul ki. Attól függ minden, ahogyan te az eseményekre reagálsz. Ez azt jelenti, ha te fel tudsz készülni a konfliktusokra, vagy eldöntöd, hogy egy váratlan, hirtelen eseménynél nem szaladnak el veled az érzelmeid, akkor nem tudsz komoly megbetegedést elszenvedni. Az érzettársítás, ami ilyenkor ennél a váratlan sok élménynél, és mindjárt megnézzük ennek a különleges konfliktusnak a jellegzetességét, mert a váratlant már elég gyakran emlegettem, ami ilyenkor belénk nyilallik, ez az érzettársítás, ez reflexszerű, nem akaratlagos, de nem a semmiből jön. Nem úgy működik, hogy nem kirúgtak a munkahelyemről, hogyan kéne ezt elszenvedni? Dühöngjek? Azt nem élik hozzám. Önértékelés? Jó, már szólt sem érek. Tehát ez nem így működik, hanem azonnal létrejön. Még mielőtt egyáltalán gondolkozni kezdenénk, mondja Hammer doktor. De nem a semmiből. Azt is mondhatjuk, hogy a korábbi élettapasztalatukból, leginkább a szülők mintáiból, ahogyan a szüleid reagáltak az egyes sok élményekre, könnyen előfordulhat, hogy akaratlanul, mert elláttad tőlük gyerekkorodban, ugyanúgy fogsz reagálni. Na most, hogyha édesanyád elszenvedett egy konfliktust, és te ugyanúgy reagálsz, akkor értelemszerűen ugyanaz a konfliktus, ugyanazt az elváltozást fogja produkálni. Nagyszerű, adjunk neki tudományos címkét, öröklődő megbetegedés. Csak ugyanarról a konfliktusról van szó. Nézzük
meg, akkor a biológiai konfliktust, az úgynevezett DHS, ez egy rövidítés, a Dirk-Haller szindrómának a rövidítése, azért ez a neve, mert ez volt az első tudományos precizitással feltérképezett és leírt eset. Haller doktor fiának az elvesztésének esetéről van szó. Az első ismertető jegye a biológiai konfliktusnak, hogy drámai, megrázó, heves, felzaklató, lehengerő, lesújtó. Egy a lényeg, kibillenti az embert a normál kerékvágásból, kényszeres gondolkozást indít be. Állandóan a konfliktuson és a konfliktus lehetséges megoldásain jár az eszem, és közben így érzem magam. A második ismertető jegye, hogy váratlan, felkészületlenül ér. Eljük a normál hétköznapi életünket, és egyszerűen csak puff, történik valami. Erre nem számítottam. Vagy nem tudunk két lehetőség közül választani, menjek vagy maradjak, erre menjek vagy arra menjek, vagy egyáltalán nincs is lehetőségünk, hogy reagáljunk a problémára. Tehát nagyon fontos, minden megbetegedést beindító érzelmi konfliktusnak elengedhetetlen tényezője, hogy meglepetés erejével hason. A harmadik ismertető jegye ezeknek a biológiai konfliktusoknak, hogy konfliktus megütközés jellegű. Úgy viszonyulunk ezekhez az eseményekhez, hogy én ezt nem bírom elviselni, én ezt nem tudom elfogadni, ezzel nem tudok együtt élni. Rákattanunk, bekattanunk, és nem bírunk lejönni róla. Ha már a konfliktusnál járunk, egy két mondat kiegészítést engedjetek meg. Tegyük fel, hogy volt evolúció. Az első puhatestű állatkának, akit partra vetett a víz, vagy aki ki akart jönni a szárazföldre, konfliktálódni kellett azzal, hogy a tenger széle kavicsos. Hoppá! Kell egy vastagabb bőr. Bőrdaganat. Kérem szépen, ezt a kőkorszaki konfliktusnak az örökségét mind a mai napig magunkon hordozzuk, ez a bőr írha része. Ezért, ha te egy sértési, támadási konfliktust szenvedsz el, és a DHS, akkor beindul a bőröd megvastagításának külön programja. Ha úgy érzed, hogy te félsz a napsugaraktól, hogy megégetnek, hogy bőrrákot kapsz és megtámadnak a napsugarak, akkor fogsz melanomát produkálni, mert ez az érzés, ez a támadási, sértési érzés szükséges a bőrdaganathoz. Aztán kellene porcakizmok, kötőszövetek, hogy tudjak mozogni túl elni a szárazföldön. Tehát látod már, hogy a konfliktus szükséges a fejlődéshez? Biztos volt olyan állatka, aki azt mondta, fog a feneit a kavicsokkal szórakozni, menjek vissza a tengerbe. Na, ő a mai napig medúza. Ezért nem érdemes a struc politikát folytatni, mert ebből nincs fejlődés. A konfliktus az élet természete. Minden élőlénynek vannak konfliktusai, ha más nem, hogy valamiből meg kell élni. És használjuk a konfliktusokat rendelkezésszerűen, oldjuk meg őket. És hogyha a jövőben egy olyan politikát fogsz folytatni, hogy megoldom a konfliktusaimat, akkor garantálom neked, hogy minden egyes konfliktus megoldással, gyakorlati életben történő konfliktus megoldással egyre gazdagabb leszel, egyre boldogabb leszel, egyre nagyobb gazdagságod lesz úgy lelki, mint anyagi szinten, mert ez az egyenes következménye. Ha nem boldogulsz, akkor véletlenül megoldatlan konfliktusaid vannak. A negyedik ismertető jegye a biológiai konfliktusnak, hogy elszigetelten megélt. Erről a konfliktusról nem beszélünk másoknak. Ez az én problémám. Vagy azért nem mondom el, mert éppen nincs egy lelki bizalmasom, akinek kijönthetném a lelkem, hogy te képzeld, bejött a főnök és azt mondta, hogy ki vagyok rúgva. Csak úgy. És így összerándult a gyomrom, azt hittem, hogy összeszorom magam. Olyan ideges lettem, belém nyilallott, nincs, akinek elmondjuk.
Vagy azért, mert nem akarjuk elmondani. Ne röhögjenek rajtam, szégyellem. A mi családunkban nem divat lelki dolgokról beszélni. Sorolja. Nem akarom kiszolgáltatni magam. Még rájönnek, hogy nekem is van lelkem, és bele lehet gázolni. Ugye? Tehát fontos, hogy az, hogy magadba folytsad, ez elengedhetetlenül szükséges ahhoz, hogy egy megbetegedésed beinduljon. Elárulom, hogy ezt a feltételt a legegyszerűbb kiiktatni, ha meg akarod fordítani a külön programot. Elszigeteltem meg ilyet. Ha szeretnéd elkerülni a jövőbeni konfliktusaidnak a testi következményeit, akkor javaslom, rendszeresítsél egy lelki bizalmast, akivel a dolgokat meg lehet beszélni. Az ötödik ismertető jegye a biológiai konfliktusnak, hogy átmenetileg nincs megoldása. A konfliktus egy ideig aktív, megoldatlan. Amikor a konfliktus megoldásra kerül, átkapcsolunk a gyógyulási helyreállítási szakaszba, és az alkalmazkodás céljából létrejött elváltozás kvázi automatikusan, teljesen önműködően kitakarításra, felszámolásra kerül. De ehhez meg kell oldanunk a konfliktust. Konfliktus megoldás nélkül nincs gyógyulás. Ha van olyan ismerősöd, aki belehalt rákba, a legvalószínűbb, hogy nem a rákba halt bele, hanem esetleg a biológiai kimerültségbe, mert egy megoldatlan konfliktus aktivitás olyan, mintha heteken keresztül nem aludnál, egyszerűen végegyengülésbe, kachexiába belehalunk. Ez csak abban az esetben lehetséges, ha nem oldjuk meg a konfliktusokat. Szerencsére a konfliktusokat idővel akarva akaratlan megoldjuk. Azért, mert nem érezzük velük jól magunkat, és az első adódó lehetőséggel cselekszünk. Most is erről van szó, csak egy kicsit tudatosabban, most már pontosan tudjuk, hogy mit kell megoldani. Kétszakaszúság törvénye. Még Hippokratész is leírta, hogy minden lázas állapotot megelőz hidegrázás. Minden lázas állapotot megelőz hidegrázás. Ezt a tényt csak a mai, modern, magát tudományosnak valló orvostudomány hagyja figyelmen kívül, és kezel 500 hidegbetegséget, meg 500 melegbetegséget. És odáig nem jutottak el ebben az orvostudományban, hogy a ezek párossával összetartoznak. Ez a fekete vonal a vegetatív idegrendszer működését mutatja. Reggel felkelünk, a testünk átkapcsolt szimpatikus túlsúlyba. Ez a szimpatikus idegrendszer túlsúlya, ami nem az egy idegként, mert szimpatikus, hanem ez a stressz idegrendszer. Ennek köszönhetjük a fokozott teljesítőképességet. Amikor este hazamegyünk, fáradtnak, leveltnek érezzük magunkat, belülünk az ágyba, felmelegszenek a végtagok. Ez a második vagutóniás szakasz.
A napközbeni fáradalmakat és feszültséget éjszaka kiheverjük. Ez a normál éjjel-nappal ritmus addig tart, amíg elszenvedünk egy DHS-t, vagyis egy biológiai konfliktust, mert a testünk ekkor tartós konfliktus aktivitásba, tartós szimpatikotóniába kapcsol, aminek három szinten kimutatható tünetei vannak. Hammer doktor azt mondja, hogy ekkor kerülnek lefektetésre azok a sínek, amelyek a betegség továbbfut. Lelki szinten, tehát elszenvedted a konfliktust, lelki szinten kikérdezhető. Na mesélj, mi történt? Hú, nem fogod elhinni. Agyi szinten a CT felvételen láthatóvá válik a folt, szervi szinten pedig beindul egy daganat vagy sorvadás. Ezen túl igen szembetűnő tüneteket produkál a testünk. Tehát ha valaki tudja, hogy mi az a DHS, akkor nem tudja nem észrevenni. Mert ezt azért észreveszünk, ezt érezzük. Először is, jéghidegé válnak a végtagok. Állandóan fázom. Nincs étvágya. Fogyok. Nem tudok aludni. Ha egyáltalán sikerül a fáradtságtól elbóbiskolni, akkor visszatérő álmaim vannak, folyton a konfliktusomról álmodok. Tehát ezek a konfliktus aktív szakasznak igen szembetűnő tünetei. A konfliktus aktivitás más néven a ráknövekedési vagy hideg szakasz addig tart, amíg a konfliktus megoldásra kerül. Ekkor az agyunk átkapcsol a helyreállítási szakaszba, és az alkalmazkodás céljából létrehozott elváltozást automatikusan eltakarítja. Ezt hívják meleg szakasznak, az itt produkált tüneteket hívják meleg betegségnek. Ugye három szint van a megoldási szakasz megköszönte, szintén három szinten ellenőrizhető. Lelki szinten eljött a feljegyzés pillanata. Már nem vagyok konfliktusban. Nagy lelki megnyugvás van az emberen, mint akinek köveket vettek le a válláról. Agyi szinten a góc, ami látható az agyban, elkezd belülémásodni, tehát elmosódik a kép. A körök, az éles határvonalú körök elmosódnak ödémában, szervi szinten leáll a rák növekedése, és beindul a daganatelbontás vagy sorvadás újjáépítés. És itt is produkálunk igen szembetűnő tüneteket, amihez nem kellenek műszerek. Fáradtnak, leveretnek, energiátlannak érezzük magunkat, mint akin keresztül ment egy tehervonat. Nincs kedvünk kimászni az ágyból, nincs energiánk. Hőemelkedésünk van, vagy lázas állapotba kerülünk. Megjön az étvágy. Hát figyeled, meleg szakasz, megjön az étvágy. Legszívesebben aludnánk egész nap. Pihenésre, extra alvás és pihenés igényünk van. És már jókat tudunk aludni. Tehát ezek a gyógyulási, helyreállítási szakasz tünetei. Látod, hogy a megoldási szakasz megint két részből áll. A megoldási szakasz, a gyógyulási szakasz mélypontján van egy rövid idejű visszakapcsolás a konfliktus aktív szakaszba mindhárom szinten. Ennek élettani oka van. Itt, amikor megoldódott a konfliktus, beindul az agy és a szervnek a helyreállítása, a visszaállítása. Az agyban keletkezett tüneteket a szervezet ödéma kísérletében tudja optimálisan végrehajtani. Ödéma keletkezik az agyban is, és a szerven is. Amikor az agyszövet beödémásodik, kitágul, nyomást gyakorol a környező agyszövetekre, ezért fejfájás, migrén, hányinger, rosszullét, szédülés, hidegrázás, mindenféle kellemetlen tünetek előtűnnek. Nagyon fontos, hogy ez a krízis, ez rövid ideig tart, és mindhárom szinten visszaesés történik, lelki szemeink elé kerül a konfliktus, és tünetileg pedig hidegrázás és ilyen hideg érzéssel való rosszulja következik be. Ez a második, a B utószakasz. Amikor a krízisen túl vagyunk, akkor következik a pisi szakasz, a B utószakasznak az elején.
Kipisíljük az agyból és a szervből a fölösleges folyadékot. Amikor valakinek folyadékgyűlem van a mellében, amit cisztának szokás titulálni, akkor az ilyenkor felszívódik, eltűnik, és azt mondják, hogy eltűnt a ciszta. Kutyafülle kipisíted a folyadékot, és mert ebben a szakaszban vagy. Amikor a betárolt folyadékot kipisíljük, a pisi szakasz után lezajlik a helyreállítás, minden további komplikáció és aggodalomra okot adó esetek vagy következmények nélkül. Ha nem történik a konfliktusba újbóli visszaesés, akkor ezen a ponton nem nyomtalanul, de funkcionálisan maradéktalanul túlélünk minden megbetegedést. Ez a vonal az időtartamot, a konfliktus aktivitás időtartamát, ez pedig az intenzitását mutatja. A két szakasz általában egyforma hosszú. Hogyha január 1-én kirúgtak a munkahelyemről, és február 1-én megoldom, mert aláírom az új munkaszerződést, és végre lesz mit tenni, akkor a februárt ágyban fogom tölteni, február 13-a és 15-e között rosszul leszek, ki se fogok tudni mászni az ágyból, fejtépő föl. Agyszakadó fejfájások közepette, és március 1-én tökéletesen munkaképes leszek. Ez jelenti, hogy kiszámíthatóvá vált a gyógyulás. Csak akkor bonyolódik a dolog, és akkor válik egyre bizonytalanabbá, hogyha sok-sok-sok újbóli visszaesés történik, mert ilyenkor már értelmileg nehezen tudjuk kiszámolni a gyógyulást. Az agyunk bioszámítógép lévén mindent nyilván tart, és ennek ellenére, ha valaki végérvényesen megoldja a konfliktusát, akkor meggyógyul. Ezen a harmadik biológiai természettörvény a megbetegedések, rákos és rákkal egyenértékű megbetegedések ontogenetikus, csirölemez függő, csirölemez központú rendszere. Na, itt kezd igazán lenyűgözően tudományossá válni az új orvostudomány. Hammer doktor felfedezte, hogy oké, ez a konfliktus beindít egy ilyen elváltozást. De miért? Miért pont azt és mire jó az? Mi lehet ennek az egésznek az értelme? Elgondolkoztató tény, hogy a régi orvostudományban nem keresték az elváltozások biológiai értelmét. Alapból abból indultak ki, hogy az valami abnormális, természetellenes, és nagyképűen lenézték az anyatermészet mesterművét. Hammer doktor ugye nem értette, hogy mi történik, ugye ezt ő sem tanulta az egyetemen, azt viszont megfigyelte, hogy vannak olyan szervek, amik egyformán működnek. Konfliktus aktív szakaszban sorvadást produkálnak, aztán ciszta képződés, újbóli felépülés, csontokizma, porcok, kötőszövetek sorolhatnám. Mi lehet a közös ezekben a szervekben? Ugye, ha nem értünk valamit, menjünk vissza az elejére. Hammer doktor újból elővette az fejlődés történetet, pontosabban az ontogenetikus, amikor a petesejt megtermékenyül, végbe megy az első sejtosztódás. Eldől, hogy jobbkezes leszel, vagy balkezes, ennek döntő jelentősége van az új orvostudományban. Tehát tudni kell a kezűséget, a biológiai oldalúságodat. Osztódik tovább ez a sejt, szedercsíra, hólyagcsíra, és a fejlődésének a 17. napjára kialakul benne három alapanyag szövet, úgynevezett csíralemez. Itt látható az embrió keresztmetszete a csíralemezekkel. És még 100 éves korunkban is minden egyes szövetünk, szervünk, sejtünk hozzátartozik valamelyik csirrelemezhez. És ez a csirrelemez származás határozza meg egyáltalán milyen konfliktusra reagál az a szövet, előre meg van határozva, akármilyen konfliktusra nem reagál. 2. Hogy először daganatot produkál, aztán elbontást, vagy sorvadást is utána újjáépítést. 3. Hogy az konfliktushoz és az elváltozáshoz tartozó gondot hol találjuk az agyban.
Ez is előre nem van határozva. 4. A megoldás utáni szakaszban a daganatot milyen mikroorganizmusok fogják elbontani? Mutatok egy másik képet. Ez az lesz, amit már az internetről is letölthettek, direkt nem azt vettem el először. Ez az úgynevezett szellatlasz. Ez pedig az ismertető alapozó része. Itt a megtermékelő pöpesely fejlődik, és itt vannak a csillanázák. Azért nem azt vettem elő, hogy nem olvasgassátok ezt, de azzal foglalkozzatok, hanem csak figyeljetek. Kialakul a három csillanáz az embrióban, és aztán az embrió elkezd kiegyenesedni, kialakulnak benne a különböző szövetek. Itt van egy olyan összefoglaló ábra, hogy melyik szövet milyen csillalemezből alakult ki. Tehát még egyszer, röviden. Tehát, hogy a szervek a három csillalemezből fejlődnek ki, és a csillalemez számozás határozza meg, még egyszer, milyen fő biológiai konfliktusra reagálnak, alkalmazkodásképpen daganatot vagy sorvadást produkálnak, a megoldási szakaszban milyen mikroorganizmusokat vesz igénybe a szervezetünk, és hogy az agynak melyik részében jelenik meg az elváltozáshoz tartozó góc. Kérem szépen, azt megbetegedéseink csillalemez számozáshoz igazodnak. Az összes, az élettan egy csillalemez központú rendszer. Ez igazából talán az egyik legnagyobb és forradalmi felismerése Hammer doktornak, mert ezzel végérvényesen tiszta vizet öntött a pohárba, és rendszert adott az orvostudományi adatoknak. Nagyon röviden, tényleg, a fő biológiai konfliktusokat említsük meg. Az agytörzs vezérelt belső csillalemezből származó úgynevezett endodermális szövetek, a mirigyek, falat konfliktusra, úgynevezett túlélési falat konfliktusra reagálnak. Nem tudom a falatot elkapni, nem vagyok elég gyors. Anyagcsere, serkentő, hajzsbirigy. Nem tudom bekapni, benyálazni, lenyelni. Szájnak a nyálmirigy, a fürtőmirigy, nyelv alatti mármirigy és a úgynevezett szubmukóza nyálkarhátya. Nem tudom lenyelni, megemészteni, nem tudom magamévá tenni, vagy nem tudok megszabadulni a falattól, a piszkos, mocskos falattól, amire már nem akarok, amire már nincs szükségem. Fejlődés történeti szempontból második fokozat a mezodermális középső csillalemezből származó szervek, és ennek az egyik felé a kisai vezérli. Ezek az úgynevezett önvédelmi, fajvédelmi konfliktusok. Emlékszel az evolúciós példára? Ezek a támadási, sértési, bemocskolási jellegű konfliktusokra reagálnak, és a gócot mindig a kisajban találjuk meg. Fejlődés történeti szempontból harmadik fokozat a velőállomány vezérelt szervek kialakulása és a velőállomány beprogramozása, mert ezek önértékelési konfliktusokra reagálnak, nem vagyok elég jó. Ha úgy érzem, hogy nem vagyok elég jó, nincs kézügyességem, elsorvasztom a kezemben a csontokat, ami aztán erősebbre, vastagabbra új helyekről. Fejlődéstörténeti szempontból a eddigi legmagasabb fokozat a kéregállomány vezérelt szervek kialakulása, amelyek úgynevezett elválasztási, elhatárolódási konfliktusokra reagálnak. Az agyunk mindeközben, ne tessenek elfelejteni, teljes egészében külső csillalemezből származik, ezeken az agyi szerkezeti képeken csak az összefüggés megértése, ismertetése céljából színesek.
ábrán most nem vagyunk bele. Ez az ábra Hámer doktor összefoglaló ábrája. Rajta vannak az egyes csírólemezek, ugye az agyi részek. Visszamegyek egy picit ide, akkor itt láthatod azt, hogy itt sárga vonal, sárga és sárga vonalkás, itt piros és piros vonalkás. Ez itt az ős agy, ez pedig az új agy, amit nagyonnak is nevezünk másképpen. Itt az ős agy, a nagy agy, az endoderma, a mezoderma, a ektoderma, tehát a csírólemezek, hogy mik az adott csírólemeznél illetékes mikroorganizmusok, milyen a folyamat jellegé és hogy hol találjuk a gócokat, valamint melyik szakaszban nyilvánul meg az elváltozás biológiai értelme. Ugyanett két szakasz van, de csak egy értelme van az elváltozásnak, és ez a két szakasz közül valamelyikben megnyilvánul. Azt is mondhatnám, hogy mindig az aktív szakaszban nyilvánul meg, a belül elemelt vezérleti szervek kivételével. Mert a konfliktusot először sorvadást indít be, egy előbontást, egy előkészítő sorvadást, ami a megoldási szakaszban erősebbre, vastagabbra, strapabíróbbra újjáépül. Hasnyálvezeték, a húgy hólyagnak a belső laphámszövete és a végbél nyálkahárnyának az alsó 12 centije. Ezeknek a szerveknek a biológiai funkciója az elhatárolás, elválasztás, elkülönítés. A középső csiralemezből származó szervek két részre oszlanak. Van egy rész, amelyeket a kisagy vezérel, és van egy rész, amelyeket a belőállomány vezérel. A belőállomány vezérelte szervek önértékelési konfliktusra reagálnak. Ide vannak bekábelezve a csontok, izmok, porcok, inak és kötőszövetek, vérerek, nyirokerek, a lép, a here, a petefészek és a veseparenchima többek között. Ezek önértékelési konfliktusra reagálnak. Az önértékelési konfliktus érzelem árnyalata határozza meg, hogy pontosan melyik szerben és hol lesz az elváltozás. A kisebb vezérelte szervek, említhetők már, támadás és értési konfliktusokra reagálnak, a kisebben vannak bekábelezve a bőr irha része, a tejmirigyek, ami tulajdonképpen egy módosult bőrirha, tejtermelésre képes bőrirhával rendelkezel, a hashártya, a mellhártya és a szívburok. Tehát ezeknek a szerveknek a biológiai funkciója az önvédelem és a fajvédelem. A belső szervek, a mellkas, a szívvédelme, valamint a sértés elleni védelem. Fejlődés történeti szempontból pedig a legősibb, a belső csiralemez származású szövetek, ezeknek a szerveknek a biológiai funkciója a legalapvetőbb életfenntartás, létfenntartás. Ide tartoznak a nyálmirigyek, a pajzsmirigy, a hasnyálmirigy, a nyomornak egy része, a máj parenchimája, a belek, a vesegyűjtő csatornák, és még sorolhatnám, ezek a belső csiralemez származású szövetek, amelyek falat konfliktusra reagálnak. Nagyon röviden erről szól a harmadik biológiai természettörvény, az ontogenetikus csiralemez központú rendszer. Ez az orvostudomány periódusos rendszere. Minden erre épül. Mint az érzettartalmakon most nem tudunk jobban belemenni, sajnos. Ez egy bővített 3 órás előadásnak a prezentációja. Az egyes agyi részek anatómia képeken, de ez a szervatlaszon már rajta van. Ez Hammer doktor összefoglaló képe. Az agytörzs és a kisagy együtt az úgynevezett ősagy. Az agytörzs és kisagy által vezérelt szervek mindegyiket először daganatot csinál, aktív szakaszban, utána daganat elbontásra kerül. A velőállomány és a kéregállomány úgynevezett új agy, vagy nagy agy. Ezek a szervek, amelyek vezérlése innen történik, először sorvadást produkálnak, azután pedig újjáépítésre kerülnek. Következzen a negyedik biológiai természettörvény, amit röviden már említettem itt a csiralemez származás kapcsán, méghozzá az, hogy a megoldási szakaszban milyen mikroorganizmusokat mozgósít a szervezet
a daganat elbontásra, a sorvadás újjáépítésére. Ugye Hárman doktor rájött arra, hogy annak is egy előre megtervezett rendje van, hogy melyik szerv hogyan reagál és mi történik. A negyedik természettörvény talán az egyik legelképesztőbb, ugyanis, hogyha a megbetegedéseket összességében, összefüggésében vizsgáljuk, akkor azt látjuk, hogy ezek párossággal járnak, és a mikroorganizmusok, gombák, baktériumok, vírusok csak és kizárólag a megoldási szakaszban aktívak. Hoppá! A régi orvostudományban a szakaszokat nem vették figyelembe. A legtöbb esetben a konfliktus aktív szakaszt pont azért, mert nem produkál tüneteket, vagy nem produkál hátráltató tüneteket, nem is nagyon ritkán vették és nagyon ritkán diagnosztizálták. Nem úgy a megoldás utáni szakaszt, amikor fáradtnak, levertnek, rosszul érezzük magunkat. Ha figyelmen kívül hagyjuk a konfliktus aktív szakaszt, és csak a megoldási szakaszt vizsgáljuk, akkor elkerülhetetlenül téves következtetésre jutunk, úgy tűnik, mintha megtámadtak volna a bacillusok. Igen, ám, de hogyha a kettőt összességében értékeljük, akkor látjuk, hogy ahol a bombák dolgoznak, ott előtte daganat volt, ahol pedig a baktériumok, vírusok, ott pedig sorvadás volt. Bocsánat, ezek belső, bennünk élő bombák, vírusok és baktériumokról beszélünk, vagy külső? Mindegyik. A kívülről érkező mikroorganizmusokra van kialakított külön programunk, és ha egy nagyon egyszerű példa, a Pasteurnek, tudjátok ennek a oltásgurúnak, volt egy kortársa, aki cáfolta azt, hogy bacillusoktól leszünk betegek, és egy orvosi bizottság előtt egy beteg tehénből lecsapoltak 2 dl gennyet, és az orvosi bizottság előtt megitta azt a 2 dl tutyit. És előtt nem lett tőle. Na most, hogyha bacillusoktól lennénk betegek, akkor ez egy halálos dolog lenne. Más kérdés, hogy az Egészségügyi Mafia című könyvben utána lehet ennek olvasni, Béchamp és Pasteurnek a sztoria, Béchamp biológus volt és kutató, ő azt kutatásokat végzett, letett sterilizált környezetben egy szelet húst, szobahőmérsékleten hagyta, és néhány nap múlva észrevette, hogy a hús elkezd épesedni, elkezd folyóssá válni, és csak úgy nyüzsögnek benne a mikroorganizmusok. Hogy lehet ez? Hát lesterilizáltam. És észrevette azt, hogy a mikroorganizmusok a húsban jönnek létre. A mikroorganizmusok dolga, hogy elbontsák az anyagot, hogyha már annak funkcionálisan nincs rendeltetése. Na most látta ezt Pasteur, és lenyúlta ezt a koncepciót, kicsit átírta, és azt mondta, hogy minden betegségnek van egy bacillusa. Jaj, de jó, most akkor elkezdhetjük írtani őket. És figyelmen kívül hagyták azt, hogy belülről jönnek ezek a mikroorganizmusok. Van egy folyamatábra is az Egészségügyi Mafia könyv végében, hogy hogyan van ez az életciklusa ezeknek az parányi élőlényeknek. Nagyon érdekes és ajánlom figyelmetbe. Nagyon jó kérdés. Hamer doktor csak azt igazolta, hogy agyunk parancsára dolgoznak, csak ott és csak addig, és csak azok, akikre ott szükség van. Ennek ismeretében az immunrendszer szerepe is átértékelődik. Ugye, régebben úgy képzeltük el, ilyen vallásos, dogmatikus, babonás módon úgy képzeltük el az immunrendszer, hogy ez egy jótékony hadsereg, aki küzd a rosszindulatú hadsereggel, a kórokozók armadájával éjjel-nappal. Hoppá! Látjuk, hogy nincsenek is ellenségek. A testünkben csak szimbionták vannak, akikkel tökéletes harmóniában élünk. És akkor tud csak elszaporodni egyik másik,
ha az agyunk azt lehetővé teszi. Tehát az immunrendszerünk nem más, mint egy kommunikációs rendszer, lehetővé teszi a mikroorganizmusoknak, hogy munkát végezzenek. Tehát a gombák, baktériumok, vírusok nem kórokozók, hanem vendégmunkások az emberi szervezetben, és elengedhetetlenül szükségünk van rájuk az anyag átalakításához. Tegyük fel, van egy mellrákom. Mellrákja valakinek egy aggodalmi vagy vitakonfliktus következtében jöhet létre, partnerrel, gyermekkel, aggodalmi gondozási vagy vitakonfliktus. Attól függően, hogy az illető jobbkezes vagy balkezes, ez előre determinálja, előre meghatározza, hogy melyik mellében fog keletkezni a daganat. Ha jobbkezes embernek a bal mellében van csomó, összefüggő tréméri daganat, akkor neki egy anyagyermek vonatkozású, előtt-utód gondozott vonatkozású aggodalmi gondozási vagy vitakonfliktusa van. A balkezesnél a másik. Mielőtt a balkezest mondom, jobbkezesnél a jobb oldal pedig partner vonatkozás, vita partnerrel, élettársal, édesapámmal, mert édesapám már nem anyagyermek kategória, hanem partner. Tehát van egy ilyen csomód, megoldódik a konfliktust, de te közben lelkesen szeded az életellenes szereket, kereskedelmi nevén antibiotikumokat, és megpróbálod minden létező eszközzel kimérgezni magadból az ellenséget, és közben kiirtod a mikroorganizmusokat, nincsen, aki elbontsa a daganatodat, és a daganat ott van, és nem tud biológiailag optimális módon lezajlani a gyógyulás. Tehát vigyázz, hogy mit csinálsz, mert a nagy mozgósággal kárt is lehet csinálni. Ami még elképesztőbb, hogy minden csirralemez származású szövetnek van saját specialistája, saját szakmunkása. A belső csirralemezből származó szöveteket, amelyeket az ajtós vezérel, a gombák munkálják meg. Nagyon nagy divat most az a kandida, biztos ismeritek, ugye? A kandida illeték és az emésztőrendszernek a daganat elbontásával. A mezodermális, középső csirralemezből származó kisagy és mellőállomány vezérelt a szerveket a baktériumok munkálják meg. A külső csirralemezből származó kéregállomány vezérelt a szerveket mindig a vírusok munkálják meg. A vírusok létezése mind a mai napig vitatott kérdés. Haller doktor azt írja, hogy vírusokkal vagy nélkülük, ha egyáltalán léteznek. Hogy? Mert a vírusokat mind a mai napig nem tudják kimutatni. A vírusok létezésére csak következtetnek különböző jelekből. De még senki nem tudott egy vírust felmutatni önökére, mint egy vírus. A vírusok egyébként azért is vitatott kérdés, mert nem önálló élőlények. A vírusok csak optimális helyen, optimális környezetben és optimális hőmérsékleten tudnak szaporodni. A vírusok nem mások, mint önmagukat másolni képes fehérje részecskék. Protein darabkák. A képzeld el, milyen kényelmes az agyadnak, megemeli a hőmérsékletet, kiadja a parancsot, bőrt helyreállít tanít. És a vírusokból szépen felépül a bőr felhámja. Van a kényelmes dolog, nem kell felügyelni. Tehát ez is tanúskodik róla, hogy azok, akiket mi naivan, buta módon, tudatlanságból kifolyólag, téves módon kór okozónak véltünk, nem kórokozók, hanem hűséges szimbiontáink, velünk kölcsönösen előnyös együttélésben létező, önálló élmények, vírusokat kérdőjelen. Hogyha a testedben lévő összes mikroorganizmust összekotornád a sejtekből és a sejt közötti állományokból, akkor a fejed méretét tennék ki. A testedben van 10 milliárd, körülbelül 10 milliárd saját sejt, és van 100 milliárd mikroorganizmus. Gombák, baktériumok, vírusok.
Kit akarsz te kimérgezni? Kiűzzük az ördögöt a Belzebúból. Az elváltozásokat a legcsúnyább mérgekkel gyógyítani? Középkori barbarizmus. Következzen az ötödik biológiai természettörvény, amikor Hammer doktor látta, hogy még a mikrobáknak is van helye és értelme, akkor rácsodálkozott, hogy te jó ég, ez így most már minden megbetegedésre érvényes. Nem csak a rákra, hanem minden megbetegedésre. A mandulagyulladástól a végjelákig. Tehát Hammer doktor leírta az ötödik természettörvényt, ez az quintessencia vagy ötös összhatás törvénye, én egyszerűen csak a megértés törvényeinek nevezem, a megbetegedéseknek értelme, célja rendeltetése van. Megbetegedés nem azért jön létre, mert elromlott a testünk, hanem azért, mert van egy konfliktusunk, amire válaszreakcióként reagál. A definíció szerint minden egyes úgynevezett betegségek, tehát emlékezz, egy megbetegedés áll egy hideg szakaszból, egy hideg betegségből, meg egy meleg betegségből. Az egyes úgynevezett betegségek a természetben minden esetben csak egy két szakaszból álló értelmes biológiai különprogram részei. Az elváltozás biológiai szempontból biologika, túlélés, értelme. Értelmes és szükségszerű, mert az egyén érzelmi kilengést kiváltó konfliktusai ideig nincs megoldva. Tehát nagyon fontos, hölgyeim és uraim, félretéve minden babonát, félretéve minden bizonyítatlan hiedelmet és mendemondát, félretolva minden mítoszt és legendát, amit soha senki nem tudott bizonyítani, és szigorúan orvos-klinikai értelemben vizsgálva ezeket a tüneteket, ki kell jelenteni, a Földbolygón megbetegedés nem létezik. Csak elváltozások vannak, amelyeket eddig nem tudtunk megérteni, nem nőttünk fel hozzájuk. Naivan ráfogtuk a jó Istenben, hogy ez az Isten büntetése, mutogattuk az anyatermészetben, hogy tönkrement a testem, elkopott, elromlott, kész, de ez attól még nem úgy van. Az anyatermészet kérem szépen tökéletes, mert a természetben csak értelmes biológiai különprogramok vannak, a lélek sajátos, egyedi érzettársításán múlik, hogy hol keletkezik elváltozás. És ha nincs konfliktus, nincs elváltozás. Hammer doktor szavaival zárnám ezt az ismertető részt, mert a test nem a lélek hordozója, hanem annak tükörképe a fizikai világban. Most már értheted, hogy miért. Most már képessé váltál arra, hogy beszéljünk megbetegedésekről. Most már fogod érteni, hogyha kibontunk egy-egy elváltozást, akkor mi hova tartozik és miért úgy történik. Következzen a kedvenc részem, tegyetek próbára.